Jelenleg pirosban van az FTP, kékben a 818. Igen, van ott egy kis ping magasság, Miskánál ismét 150-es határérték fölött van, elindultak a hajók, illetve nem. Kérem szépen, az FTP részéről elindult a hajó, és a 818 hajó nincs sehol. 818-as hajó van itt, és az FTP-s hajó nem indult el. Ó, bocsánat. Fordítva vannak a színek. Így van. Az FTP-s hajó nem is indult el, akkor nézzük meg, úgyhogy Bravo-t lazán lehúzták a... Így van. 818-asok. Így van. Az FTP ismét behúzta Cecilt, és most támadják az Aladáron a Raycraft által vezetett BTR-t. Ó, kérem szépen. Hát el is pusztult az FTP-s BTR, viszont egy darab spawn-t látok, nem tudom, hogy észreveszik el. A 818-asok, mindjárt kiderül. Raycraft szemszögéből, igen, már fel is fedezték az egyiket. Itt a Alfánál túl még a harc. Van itt körülbelül 5-6 FTP-s gyalog is, úgyhogy ők most nagyon rámentek az Alfára. Kérem szépen, az FTP behúzta a két földi pontot. Ha ezt tartani tudják, akkor még akármi is lehet belőle. Igen, de közben megjött Ray a labval. Ő ott is volt, ez eddig is. Ő ott is volt, és mellette húzta be az infantry, viszont... Megy át Charlie-ra. Igen, itt ha jól látom 3, 4, 5 818-as infantry található meg, és jön a BTR segíteni, és egyetlen egy darab, legalábbis a képem szerint egyetlen egy darab FTP-s játékost sem látok. Most helikopterrel és BTR-rel támadnak, ismét Cecil pontra. Lássuk ezt a BTR fightot. És Zirko ismét veszített Raycraft-szel szembe, és ismét 2 pontja van a 818-nak, még az FTP-nek ez az egy árva Aladár maradt, ahol most ügyesen egy embert, ahogy nézem, 2-3 ember van hátrahagyva, droppolt egy ember, nem tudom, hogy észreveszik-e vagy nem, nem vették észre. És kérem szépen nézzük, ki ez a hős katona, akire rá is spawnoltak. Mr. White FTP-től visszaszpawnoltak, van, és keresi az emberét. Gunner TV-től ismét láthatunk egy ilyen átugrós RPG-zős manővert. És Roger egy TV rakétát küld becélre, közben. Célba vette az FTP-s helikoptert. TV rakétával, ami... nem tudom, hogy mi történt. De lehet, hogy nem talált be. Közben Jucos megindult a Chipper Alfára. Rá is szólnolt egy ember. Ami ugye az egyetlen pont, ami FTP kézen van. 3, 2, 4, 2-ben vannak a ponton. Remélem, hogy most már nem laggol, eddig soha nem volt ilyen probléma. Monger majd valószínűleg ír nekem... meg is kérjük őt, ha esetleg látja. Battle logom, hogyha ilyet lát. És az FTP-s BTR ma valahogy nem hozza a formáját.
Közben Ray molesztálja Charlie-t alapból. Szillen a 818 található meg, ahogy elnézem, egyetlen egy trajgyott katonával. Béla pontot stabilan hagyja a hajó. Nem értem ezt a taktikát, hogy miért nem hozzák ki a hajót. Vagy talán nincs olyan emberük, de én azt mondom, hogy tegnap a Gyakbaron hajós utakban is jók voltak, tehát nem értem ezt a dolgot, hogy miért nem erőltetik. Főleg úgy. Én azt sejtem, hogy valószínűleg a 2 szárazföldi pontra koncentrál nagyon az FTP minden erejével, és talán azért hagyták bent a hajót. Egy FTP-s Bár most ahogy kimondtam, az FTP-s hajó rá is ment a szigetre, viszont itt van már Roger is a hajóval, úgyhogy itt valószínűleg egy attack-bot fightingnak leszünk szemtanúi, legalábbis bízom benne. Egyelőre kergetik egymást a sziget körül. Igen. Jó játék, ezt kérem szépen. 818-as infantry. És most szembe mennek egymással. Weissmuller módjára a sziget irányába. És elkezdődött ugye a fight. Mindkettőt javítják, nagyon jó beálltak, tehát láthatjuk, hogy mi történik. Azt nem értem. És szétszedte az FTP-s. FTP-s. Ugyanúgy egyetlen egy javítója van mind a két hajónak. Igen, de Megatronék pontosabban most jobbak voltak, mint Rogerék. És az ő hajójuk között, viszont kapja az RPG-t a szigetről 818-tól. Beelnézek a többi pontra. Még egy RPG, viszont javítják. Cecil már villog ismételtem. Ugye kékben van a 818, Aladár az FTP még egyelőre, de már villog ő is. Cecilt viszont a 818 behozta, és a hajó elpusztult, ha jól látom. Igen, közben Bravót is a magáévá tette a 818. Viszont itt van az FTP-s heli. Ferkulessal. Egy javítója van. Aki sajnos egyedül van. Én nem látok benne javítót. De javítják, az FTP-s járművet javították, a 818-ét nem javították. Ja, én a helit mondom. Ja de, most már látom, Megatron beszállt. Viszont lövik. Kapott egy rakétát az FTP-s heli, ki is ugrottak. És még mindig nem kezd el menni a csík az FTP-nek. És ebben a pillanatban le is lőtt egy Roger Ferkulest. 18-as kollégát, le is tegelte. Hiszen most megérkezett a másik lav. És ki is végezték az FTP BTR-jét. Hát sajnos úgy látszik, hogy még ez a kör sem fog 200 alá bemenni. Ugyanúgy kb. 10 perc alatt végződik a meccs. De azért már bementek és igazából 2 pontja van megint az FTP-nek, ha jól emlékszem, a kör elején és közepén is ez volt. RPG-vel kiszedték a 818-as helikoptert, és Aladárt ismét visszahúzza, úgy látom. Az FTP, igen. Ha behúzza Aladárt, akkor 2 pontja lesz. Igen, és meg is van a 2 pont, csak... Van, csak érkezik a BTR-rel végre, De meg az a baj, hogy már legalábbis. nagyon lent van a ticket. Így van, jól gondoltam, és érkezik Cecil pontra a BTR-rel. Ahol viszont 2 darab FTP-s infantry van. Illetve még 2 darab gyalogos is érkezett. A BTR megsegítésére is. Hátulról
Közben Roger a hajóval erősen őrzi a vizet, illetve a szigetet, és közben figyel a szárazföldi pontokra. De nem jön felé senki. Bár talán most az FTP-s heli megindult, csak még nem tudom, hogy merre, de úgy nézem, hogy Charlie felé megy, de lövik. Hát kérem szépen, a végén egy picit megpörgették 156 0-ra, 8-18 nyert ismételten. Úgyhogy a Lansing Demes köröket mindkettőt a 8-18 hozta. Nem tudom.